A Telki Általános Iskola 5 fős csapata megérkezett. Pedagógusok és diákok egyformán várakozásteli izgalommal tekintettek az előttük álló 60 percre. Egyikünk se volt még soha ilyen és ehhez hasonló helyen. Úgyhogy nagy várakozással és dobogó szívvel jöttünk. A kis csapat tagjai azonnal a hős lovakkorban találták magukat. Egy rövid eligazítást követően kattant az ár, és magukra maradtak a kijutáshoz szükséges, megoldásra váró feladatok sokaságával. Eltérve az első generációs szabadulószobáktól, mi már nem a bezártságra, az ijesztegetésre fektettünk hangsúlyt, hanem itt a lényeg, a játék, a csapatmunka. A 60 perc alatt kell megoldani a játékosoknak feladatokat. Nyilván ki. Ja, várjál, tekerni is kell. Ha végképp nincs elképzelés, egy apró segítség kívülről, és már is folytatódhat a játék. A csillagnak a pozícióját kell figyelembe venni, a másiknál a különbséget, a harmadiknál a tükörkép a figurának. Az a tükör. Logikai feladatok vannak benne, ügyességi feladatok vannak benne, szükség van az egyes játékosoknak a kreativitására, az ötletességére, abszolút csapatmunkára ösztönzi. Itt kiveszi a játékból mindenki a részét. Figyelj, megmozdult! A kezdeti bizonytalankodás után sorra jöttek a jó megfejtések. Zsuzsáék újabb kulcsokat találtak, amelyek titokzatos ládákat nyitnak. De mi a helyzet a taktikával? Egy sikerélmény után már nagyon beindul a taktika. Az első megtorpanása az egy kicsit rossz volt szerintem, de mikor egyet kinyitottunk, akkor már taktika az nincs szerintem. Minden esetre taktika nélkül is sikerült megtalálniuk a nagy lakat kulcsát. Igaz, azon egy kicsit elámultak, amikor megtudták, hogy ez még nem a kijárat. Remélhetőleg nem árulunk el nagy titkot azzal, hogy végül azért valamennyien szerencsésen kijutottak. Nagyon csapatkovácsolós ez a játék. Felnőtteknek, gyerekeknek egyaránt, családkovácsolós szakmába is. Azt gondolom, hogy ha akik együtt dolgoznak, nagyon jó, mert kell egymásra figyelni, és hát nagyon jó kedvű, tehát semmi negatív nincs benne. A játék tanulsága, hogy mindenképpen hasznos, ha gyerek is van a csapatban. Én be tudtam nyúlni akárhova, meg minden, mert nekem kicsi volt a kezem, és be tudtam nyúlni minden lyukba. A sikeres szabadulást követően Zsuzsáék legszívesebben már is egy újabb játékba kezdtek volna, ezúttal a fáraó piramisának belsejében. Fogadjuk, hogy mi voltunk azok, akik a legtöbb időt voltak bent.